kedves vendégeink! A mai hangverseny végén 3 karácsonyi népének hangzik fel a zeneiskola tanáraiból alakult alkalmi kamarakórus előadásában. Szállást keres a Szent Család, a kis Jézus megszületett, és szülte a szűz Szent Fiát örvendezzük. Előadják Deákné Lászlókéva, Erősné Szőr Márta, Füzi János, Lakatos Orsolya, Lányi Péter, Lozsányi Tamás, Molnár Márta, Müller Beáta, Tóth Imola, Tóth Mónika és Döttös Erős Edina. Hölgyeim és uraim, csatlakozván az előadókhoz, magam is jó lélekkel kívánok önöknek áldott adventi várakozást, és annak a végén kegyelemteljes, boldog ünnepet, boldog karácsony!